Országos bajnokként, olimpiai pontszerzőként, EB bronzérmesként érkezett a profi boxba Nagy János, ahogy ma ismerjük, a csonttörő. 24 győzelem, 0 vereség volt a mérlege, amikor 4 évvel ezelőtt elindult az Egyesült Államokba, hogy kiálljon a hiénaként ismert Barrios ellen. A box történelem egyik legrövidebb meccse volt, és Jani el is tűnt a box életből. A héten kerestük őt, és végül meg is találtuk, karbantartóként egy vidéki gyümölcsösben. Szinte napra pontosan 4 évvel ezelőtt történt. 2006-ban azon a májusi napon mindenki a csonttörőről beszélt. És az amerikai meccsről, ahol a várva várt diadal végül elmaradt. Az összecsapásról, ahol az első menetben eldőlt minden, Jani sorsa is. Na mi történt? Mi történt? Mély ütés volt? Vagy mi a baj, de jó Isten? 20 perces filmet kellett készítenem, mint utóbb kiderült a 49 másodperc köré. Hadas Kriszta, aki most az alig 4 hónapos zsigával van otthon, 4 éve a Napló riportereként kísérte a csonttörőt Amerikába. Arra készült, hogy egy magyar sportoló hatalmas sikeréről tudósíthat majd. Azonban az első menet első felében az ellenfél Barrios bevitt egy ügyes felütést, és gyakorlatilag kiütötte Janiból a levegőt. Pillanatok alatt vége volt mindennek. Olyan gyorsan történt minden, hogy gyakorlatilag fel se fogtam, egyszer csak azt láttam, hogy csonttörő így összegörnyed, fölemeli a kezét, és game over, és mondom, na jó, jó, ez nem igaz, jó, mikor kezdik a meccset? Kérdezem a Gunditól, nem érted? Már vége, mondja, így suttogva nyilván, mert hogy közben szegénynek lökni kellett a sódert. Jani néhány hét gondolkodás után döntött, és bejelentette, hogy mindörökre visszavonul. Akkor hallottunk róla mindannyian utoljára. És ez már e hét pénteke. Zsámbék felé tartok az autópályán. Hosszas nyomozás után sikerült csak az egykori csonttörő nyomára bukkanni. A boxoló készséges volt, mint mindig, és csak annyit mondott, Zsámbék és Szomor közt van egy gyümölcsös. Felsőőrs pusztának hívják. Régi TS-t keressünk a dombok között, és a régi TS-ben Janit, a locsoló fiút. Ő az, ő ott a mindenes. Sajnos a üzleti vállalkozásom csődbe ment. Az volt a baj, hogy a sport mellett arra nem volt idő odafigyelni rá. Azon kívül pedig az is baj volt, hogy semmilyen üzleti érzékem nincs. Itt van hát a mi Janink, 4 évvel és jó 10 kilóval később. Éppen fát vág. Egyszerű a képlet, ha felaprítja, hazaviheti. Neki van mivel fűtenie, a gyümölcsösnek meg nem kell bajlódnia az almagajjak elhordásával. Nagy szükség van az ingyen tüzelőre, az alkalmi mezőgazdasági munka nem hoz annyit, hogy megéljenek a gyerekekkel. Nem tart el minket. Igazából, hogyha nyár van, akkor azt mondom, hogy igen. Akkor szűken, akkor kijövünk, ha nem, hát próbáljuk beosztani, próbálunk abból meg kijönni, ami van. Aztán Jani megy a dolgára, ellenőrzi a locsoló csöveket, ahol repedést, törést látott, cseréli a slagot. Februártól októberig itt dolgozik. A főnöke úgy mondja, időszaki ember. Hát mondta, hogy ő Nagy János, bemutatkoztunk, megismerkedtünk, de én nem tudtam az ő múltjáról semmit sem. Többiek suktak össze ott nekem, hogy mondták, hogy hát a Jani a boxoló. Mondom, tőlem lehet boxoló, én nekem nem ismerős, annyira nem követtem a boxot annyira nyomon az eseményeit. De azt a nevet, a csonttörő, azt csak ismerte. Azt persze. Kalmár Zsolt ma már tudja, jó vásárt csinált az egykori bajnokkal. Jani a ringben megszokta a kemény melót. Itt is hajt. Ha nincs munka, keres magának. Kérdem a főnökét, nem meglepő-e neki, hogy egy EB bronzérmes olimpikon és világbajnok locsolgatja az almafáit. Többenetes talán. Hogy az ember, aki egy viszonylag sikeres vagy egy sikeres pályafutást tudhat maga mögött, egyszer csak ide kerül hozzánk, és azt a munkát végzi, amit bárki más is végezhetne. Ezek szerint mondjuk drukkol neki, hogy még boxoljon, vagy drukkol neki, hogy ne itt dolgozzon? Én szeretnék vele hosszú távon együtt dolgozni, mert megbízható embernek tartom. Tehát én feltétlenül akkor érzem jól magam, hogyha megbízhatom azokban az emberekben, akikkel együtt dolgozunk. Tehát Janival lehet bízni, én úgy gondolom. Mindezzel együtt kívánom neki, hogy ne sokáig dolgozzunk együtt, találjon egy jobb hely. És ha már jobb hely, Jani azt mondja, elkísérhetjük a második otthonába.
Az első, mint mondja, még nem olyan, hogy kamera előtt kéne mutogatni. Egy régi parasztházat vettek egy kis faluban, és ha van miből, szobáról szobára újítgatják. Mi meg közben a Győr melletti Gyirmótra érkezünk, itt a Marcal holtágánál van Jani horgásztanyája. Rebeka, a 4 éves nagylány, már is szaladt, hogy megmutassa a szomszéd bácsinak Benyámint, az alvós maciát. Henny, a 4 hónapos kislány pedig még annak örül, ha végre kiszabadulhat a baba hordozóból. Jani veszi a horgászbotját, és mindjárt mutatja is, mekkora halat fogott. Igazából nekem a túlnagyokhoz még nem volt szerencsém. 7 kilós amúr már volt itt is. Az komoly, ez mekkora? Hát egy 7 kilós amúr ekkora, egy 10-es már azért a méteres is megvan. Küzdünk a szúnyogokkal, meg küzdünk az emlékekkel is. Jani nem szívesen beszél a múltról. Nem szívesen idézi fel azt a 49 másodpercet. Az bánt, hogy nem folytathattam. Az nagyon bántott, most is, hiszen hiányzik, de most már ugye, mivel hogy nagyon sok idő eltelt, ennyi idő után visszatérni, az én úgy gondolom, hogy még ahhoz kellene legalább még egy 5-10 év, az már sok lenne. De a csonttörő most mégis a visszatérésen dolgozik, még ha nem is úgy, mint azt 4 éve gondolta. Felkérték, hogy edzősködjön. És ez már szombat reggel. Buda Jenőn vagyunk, és én még nem tudom, mire vállalkozom, amikor bevállalom csonttörő tanár úr edzését. Odabent sajnos igazi harcművészek vannak. Jani kempósoknak tart 2 órás foglalkozást. Gyorsan átöltözöm, mint megtudom, még a zokni sem maradhat, mezítláb kezdjük a bemelegítést. Oldalra sasszézol, várkörzéssel. Hamar fogy belőlem a szufla, pedig épp, hogy csak elkezdtük. Csonttörő edző figyeli minden mozdulatomat. Kidobol, ahogy lépsz, úgy. Csak én lazán kiengeded a kezed. Nem tehetek róla, a kung fu panda jut eszembe, az önkritikus medve is kételkedett benne, hogy ő lenne az igazi sárkányharcos. És ezzel valahogy én is így vagyok. Mi lesz? Üsd meg! Jól van! Próbáld meg újra, kicsit erősebben! Jó volt? És a másodikat hogy lettem? Jani jelzi, hogy az erősen televart fiúval akarna engem párba tenni. Én meg jelzem, hogy akkor elfutok. Úgyhogy végül Zsoltot kapom, aki kedvesen megjegyzi, hogy nem tud boxolni. Viszont hozzáteszi, hogy azért 25 éve judózik. Végem van. Nem teli talpon vagy, akkor leragadsz, abból nem tudsz mozogni. Próbáljunk keresni rajta pontot. Ütésnél kifújjátok a levegőt. Okay. Yeah. Könnyék bent van. Próbálod megbontani a védekezését. Igen, életben marad a jelenik. Próbálj. Biztos értenem kellene, de sajnos nem látok az izzadságtól, és még csak 1/2 óra telt el a kettőből. Lógok a bordásfalon, nehogy eláljuljak. Ez a kis kempós csapat nagyon büszke arra, hogy a csonttörő a boxedzők. Janit, Laca Ádám Illés, a Kempó Szövetség elnöke kereste meg, és fűzte meg arra, hogy megint felvegye a kesztyűt. Azt mondja, könnyű dolga volt, ő már tanult is a mestertől, most sajnos éppen rajtam gyakorolt. Homlokodok, ez a legkeményebb kesztyűs. Az enyhe agyrázkódás eszembe juttatja Csakont és az azóta legendássá vált mélyütést. Lassan kezdem átérezni, mi mehet a ringben. Itt ugye senki sem üt erőből, és mégis fáj mindenem. Valójában oldalról kapott el az ütés, és oldalt az ágyék védőnek van egy pontja, egy üreg, ami mondhatjuk így is, egyszerűen megharapta a péniszem csúcsát, ahogy hozzányomódott az ágyékomhoz. Szóval az volt a baj, hogy nem egyenes ütés volt, hanem keresztirányú. A sors fintora, hogy ezen a forgatáson is ugyanaz a kameratechnikus barátom, Boros Iván rögzíti a hangot, aki a hírhet Csakon meccsen a legközelebb állt az eseményekhez. A ring széléről nézte, mi történik. Én azt gondolom, hogy a mélyütésnél ez az embrió póza normális. Ő szépen hanyat feküdt, és látványosan haldoklott, és teljesen ez volt az érzésem, hogy arra megy ki a dolog, hogy gyakorlatilag megnyerje így. Janit ugye azóta igazolta az élet. De azt mondja, Csakon kapott egy újabb lehetőséget, és ott is elbukott. Ő többet erről nem mond. Viszont az edzés megy tovább, kesztyű nélkül. Ugró kötelezés kibírja tovább jeligére, aztán laza levezetés, belehalásig tartó felülésekkel, de végre vége, erőt gyűjtök az interjúhoz. A Jani őszinte szívvel mondta, hogy ő szereti ezt a munkát, amit csinál, és egyébként a munka nem szégyen. Itt az a szégyen, hogy egy ilyen sportolót, mint a Jani, hagytak többen
hogy ide kallódjon, egy igazi ős tehetség. Janinak újra vannak tervei. Számítanak rá, és ez jól esik neki. Azt mondja, akár ingyen is csinálna az edzősködést. Ráadásul szeptembertől sűrűsödik a program, már hét közben is átjár majd Budajelőre. Ha nagyon finoman fogalmazok, akkor is tény, hogy a sport és én az elmúlt 38 évben sokszor külön utakon jártunk. Más kérdés, hogy a mai nap után örülök, ha egyáltalán fogok tudni járni, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy két óra közös munka után is tisztában látszik, hogy mennyi erőt és energiát fektetett Csontörő Janő az elmúlt 25 évben abba, hogy elérje mindazt a boxban, amit elért. És innentől kezdve az is sokkal tisztában látszik, hogy az ő történetének talán nem úgy kellene véget érnie, hogy és boldogan cserélgette a locsoló csöveket a gyümölcsösben, míg meg nem halt. Mert hogy Jani bajnok volt, és a bajnok tudja, hogy hogyan kell felkapaszkodni a csúcsra, és ezt talán másoknak is meg tudja tanítani. Csontörő Jani most kapott erre egy esélyt, és úgy tűnik élni is fog vele. Én pedig drukkolok neki, már ha mai napot túlélem. Szalai Ádám riportját látták a TV2 naplójában.